Jól csinálod. 4, szív, 2, 3, 4, tart, 2, 3, 4, kifúj. Lazítsd a tested, már fél távnál vagyunk. 4, tart, 2, 3, 4, szív, 2, 3, 4, tart, 2, 3, 4, kifúj, 2, 3, 4, tart, 2, 3, 4, Utolsó kör. 2, 3, 4, tart, 2, 3, 4, kifúj, 2, 3, 4, tart, 2, 3, 4, Utolsó nagy levegő. 2, 3, 4, Tartod. 2, 3, 4, És nagy sohajjal kifújhatod. 30 másodperc. Légzés visszatartás. Érkezz meg a jelenbe, a testedbe. Lazítsd a vállaidat. Így tovább. Jól csinálod. Még 10 másodperc. Gyerünk. És 5, 4, 3, 2, 1. Utolsó nagy levegő. Tartod. És nagy sohajjal kifújhatod. Szép munka. Lazíts és élvezd a hatását. Szia!